Az őssejt aktivizálja az ember sejtjeit, és újraépíti. Nagyon fontos minden ember szervezetében. Kerpel Szabolcs és Hangyál Henrietta állapotjavulása összefügg az őssejtekkel, egész pontosan az őssejt terápiával. Hogy ez mit jelent pontosan, azt a következő percekben kiderítjük. Az őssejt terápiáról általában azt tartják, hogy egy őssejt, különböző őssejteket, lehetőleg képlékenyeket, amik mindenféle sejtek kialakulhatnak, bejuttatunk a szervezetbe, és ezek kijavítják az emberi szervezetben a károkat. Azonban őssejtterápia már évezredek óta jelen van, mégpedig azért, mert az emberek testmozgást végeznek. És a testmozgás az egyik legjelentősebb őssejt szaporító, és nem csak őssejt szaporításra van szükség a szervezetben, hanem az őssejtek minőségének a javítására is. Tehát egy károsodott őssejt az nem tudja kijavítani a hibákat. Károsodott őssejt károkat is okozhat a szervezetben. Például cukorbetegeknél a magas cukorszint tönkreteszi az őssejteknek a minőségét és a mennyiségét is. Azok az őssejtek, amelyek azért károsodottak, mert valaki túlsúlyos, ugyanis túlsúly is károsítja az őssejteket, tehát a minőségét és a mennyiségét is, mennyiségét csökkenti, minőségét tönkreteszi. Nem csak, hogy nem javítják ki a károkat a szervezetben, hanem károkat okoznak. Tehát gyulladást okoznak az érfalakban. Az embrionális őssejtek a legjobb őssejtek, amik mindenre alkalmasak, kijavítják a szervezetünk hibáit, örök életet tesznek lehetővé, betegségmentesen, tehát nagyon egyszerűen is megfogalmazva, ezt várják az emberek tőlem. Embrionális őssejtek jelen vannak a szervezetünkben, embrionális tulajdonságokkal rendelkező őssejtek. Tehát, hogyha a szervezetünkben lévő őssejtek környezetét egészségesebbé alakítjuk, akkor ezeket az őssejteket aktiválni tudjuk, és arra tudjuk késztetni, hogy kijavítsák a hibákat. Nagyon nagy probléma az, hogy a szív- és érrendszer rizikófaktorai, azok tönkreteszik az őssejteket. Tehát a mennyiségét is, és a minőségét is. A dohányzás tönkreteszi az őssejteket. Akkor tönkreteszi a magas vércukorszint az őssejteket, tönkreteszi a magas koleszterin szint az őssejteket, és a krónikus, alacsony színvonalú gyulladás is tönkreteszi az őssejteket, és ez a gyulladás, ez a túlsúlyból fakad. Varga Gábor Németországban kifejlesztette, és a legnagyobb müncheni gyermekklinikán sikeresen alkalmazta a vélhetően első tudományosan elismert magyar őssejtterápiát. Kutatásait egy családi probléma miatt kezdte el. Egy konkrét probléma volt a fiamnak, nagyon súlyos agybetegsége van, és az orvosok nem tudtak rajta segíteni. Tehát nagyon szörnyű állapotban volt, folyamatosan fájdalmai voltak, nem tudták megállapítani, hogy miért, és nagyon súlyos agyi állapotba került, tehát nem reagált semmire, nem ismert meg senkit, és ezért kellett olyan módszereket találnom, amik befolyásolják azoknak a károsodott sejteknek a működését, amik az ő agyában vannak, és ez sikerült egy úgynevezett neurotropikus faktorral részben helyreállítani az agy működését. Tehát megért szavakat, illetve felismer embereket. A Varga Gábor által kifejlesztett gyógymóddal a beteg gyerekek agyába juttattak olyan anyagot, amely különböző hatásmechanizmusok segítségével fokozta az agy saját őssejt termelését is. Az agyban vannak funkcionális őssejtek. Tehát a hippokampuszban, az agynak az emlékező központjában funkcionális őssejt termelés történik, és hogyha ezt az őssejt termelést gátoljuk, akkor nagyon sokféle betegséget kaphatunk. És hogyha az őssejttermelést elősegítjük különböző módszerekkel, akkor annak egy antidepresszáns hatása is lehet, vagy agyregeneráló hatása is lehet. Az őssejtterápiában a különféle gyógygombák pozitív hatásai bebizonyosodtak. A gyógygomba kivonatok az egyik legjobb őssejt fokozók a szervezetben, és ráadásul az őssejtek minőségét is javítják, és rákellenes hatóanyagok is. Léteznek olyan anyagok a természetben, például az apigenin, amely fokozza az agyi őssejteknek az aktivitását, és ugyanakkor rendkívül erős rákellenes hatóanyag. Magas vérnyomás, túlsúly, cukor, szívinfarktus, anyagcsere probléma, tehát minden, ami a mai civilizációs embernek megvan. És hát ugye volt infarktusa is, aztán 2001-ben sajnos át kellett térni az inzulinra, és addig csak gyógyszeresen lehetett kezelni, de utána már nem lehetett. És aztán jött sorozatba az agyi katasztrófa. És tavaly ősszel volt a harmadik, ami nagyon súlyos volt. Stroke? Igen. Hogy emlékszik arra a pillanatra, amikor bekövetkezett ez a tragédia? Ön emlékszik erre? Emlékszem, sajnos. Még úgy, hogy nem tudom, keltem fel, és összeestem.
Egyszerűen magamnál voltam, de nem tudtam fölkelni, nem tudtam arrébb mozdulni semmit, mint hogyha önként húzott volna a föld. Legalább 2 hétig nem tudott megmozdulni. A járókerettel tudott bemenni az ágyig, de a lépcsőn már lemenni nem tudott. Mennyi idő volt, mire újra megtanult járni? Hát egy körülbelül 2-3 hét. Nekem csoda volt. Igen? Persze. Annyira voltam anyától, de nem igaz. Nagyon vizes volt a lába. Így kerültünk a gyógygombába. Attól kezdve, ha hiszi, ha nem, 1 héten belül az alvás problémája megoldódott, a víz lement a lábáról. Nézze meg, mint a gazella olyan. Ha ezt nekem valaki mondja, akkor én nem hiszem el. Úgy látom, hogy ön mellett azért a felesége maximálisan ott volt és itt van. Ez sok erőt adott? Hogyne. Minden bejut a kórházba. A reggel korán vártam, hogy tudtam, hogy csak dél kerül, engedik be. Úgyhogy minden megtart.